Gézű. Mi az, ami miatt visszajársz ide hozzánk évről évre a Váromra? Igazából azért szeretek ide a Várom DH-re eljárni, mert nagyon régóta tartó versenysorozat, tehát minden évben megrendezitek, talán egy év volt, amikor kihagytátok. És igazából amiért nagyon szeretem, az az, hogy azt veszem észre, hogy ide rendszeres látogatók járnak vissza. Van egy mag, akik mindig itt vannak, ez a tipikus szombatesti buli, meg az, hogy ideérek, és egy ilyen fél óra minimum elmegy azzal, hogy csak köszönünk egymásnak, egy-két szó mindenkivel, tehát nem is ereszted olyan hosszúra, de mégis igazából egy baráti közösség van. Azt látom, hogy ugye évről évre a színvonal is emelkedik, mint támogatók, mint a szervezés tekintetében. Annak idején ugye stopperrel mértük, vagy mértétek, most meg már fotocellás időmérésünk van. Én azt ajánlom mindenkinek, hogy aki még nem volt cseréplára a DH-n, az mindenképpen jöjjön el. Ugye erre már nem tud, de a következőre mindenképp. És még azt egy külön kiemelném, hogy elképesztő dolog az tényleg, hogyha az ember szeretettel csinál valamit, akkor egy maréknyi ember konkrétan, nem tudom, ugye ebben nem látok bele, de biztos vagyok benne, hogy nem egy hatalmas támogatottsággal, színvonalasabb versenyt tud csinálni, mint mondjuk egy országos bajnokság. Ez nekem valahol fáj is, de valahol meg ugye egy követendő példát mutat, szóval, hogy akkor ez az irány jó, és ezt nyomják. Sometimes it seems like I don't care, I care. Just got a different perspective on all these affairs. Baby, life is like love, usually play it by ear. And what we see in here is not reflective of the years. Committed to each other, let's make one thing clear. We appear like sneakers and gears, so don't compare me to your ex-man. Tell me I'm your best man, then you turn around and say I'm not much better than him. We hit these highs and lows and arguments, but if I tell you she's a friend, well she's really a friend. When I gotta go on tour, yo, I'm trying to make ends so I can take you on a trip across the continents to all the islands in the coastal regions, someplace European where you can practice your French and we can practice being us with no interruptions. Forget about the cussing, let what's in the past be the past, no front. I'm not trying to sell you nothing. My car's been on the table since the first time I laid eyes on hip, thighs, and navel. Just knew that you were capable of bearing my children. Wanted to give to you what in the past I just couldn't. Am I falling on deaf ears or were you in 10 years? Look back and say these were some of your best years. Some of the best times they can't compare to the hardships in this, I swear I care. Am I falling on deaf ears or were you in 10 years? Look back and say these were some of your best years. Some of the best times they can't compare to the hardships in this, I swear I care. These words are worth more than anything I could buy. And this song is forever if the love does die. Szia, Sanyi! Mi az, ami miatt visszatértek minden évben hozzánk a Váromra? Hát ennek rengeteg oka van, többek között azért is, mert hogy ez a legjobb hangulatú és legcsaládiasabb verseny. Itt minden a versenyzőkért és értünk van. But I can't see the tears coming down my eyes, so I gotta make the song cry like J.A.Y. Trying to let things slide, it's water under the bridge. Forgive and forget all the stuff that I did. These little white lies tried to hold them in, but got rid of the skeletons in my closet. Had to make room for your clothes and shoes. Had to pick up two, look in your eyes, I see me and you. I see fam, I see friend, I see peoples and crew. Doubt another man could look at you the way I do. I may be... Szia, Dani! Mi az, ami miatt visszatérsz hozzánk minden évben a Váromra? Hát most már 20 éve biciklizünk, és még minden évben ez az egy esemény van szerintem, ahol a többiekkel találkozunk, tényleg olyan arcokkal, akikkel 20 éve együtt kezdtünk biciklizni, güzőjekkel is szinte szétfújt minket a szél, tehát esélytelen évközben találkozni, ez meg egy olyan esemény, amire mindenki eljön a régiek közül, és iszonyat jó a hangulat. Rengeteg fiatalt ismertünk meg, itt vannak a régiek is, nagyon szeretjük. Jó a szervezés, köszönjük szépen, hogy minden évben megszervezitek, és jól érezzük magunkat. I may be silent and don't carry emotion on sleeve, but my heart's like the beat every time you breathe, and your touch was such to put my pain at ease. When you walked out the door, I never asked you to leave. Let's find common ground and be, instead of say la vie, who gets the best space beside me? We were team and it's destiny that we both found, plus ain't nobody strong enough to hold you down. Am I falling on deaf ears or were you in 10 years?
Some of the best times they can't compare to the hardships of this. I swear I care. Am I falling on deaf ears, or will you in 10 years look back and say these were some of your best years? Some of the best times they can't compare to the hardships in this. I swear I care. I swear I care. Nyereményeket, ajándékcsomagokat kaphattok, gyönyörű szép kupát és elismerést! Gratulálunk Durrannak a fotók, Csícsad! Szépen brutális teljesítmény volt, köszönjük szépen!